el se indultunk, de már állunk. Hát igen. A 7. napunk mióta biciklivel útra keltünk Lamizia terméből. A tegnapi nap folytatásaként most is nagyon fúj a szél, de nem baj. Elindultunk. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Túl vagyunk a nap egyik hegymászásán. Kicsit sietősre kellett fognunk, mert az eső nagyon-nagyon múlban volt. De ezt a kilátást nem hagyhattuk ki, megálltunk. Végül picit esett is. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be lessons come one in a dozen. The other 11 do something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 do something from nothing. Life lessons come one in a dozen. Az előző hegy után már azt hittük, nincs hova fölfelé menni. De mégis. Nem baj, itt is szép volt a kilátás. Sajnos Pepe bicikli elkezdett rémisztő hangokat kiadni a hátsó kerékcsapágynál, szóval kicsit óvatosabban kellett felfelé száguldanunk. Ahogy szétesen. A nagy baj, hogy ötletünk se volt, hogyan fogjuk megjavítani. És ekkor épp a semmi közepén voltunk. Once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So
catch me if I fall. Felértünk egy természetvédelmi területhez, Montecofano a neve. Ide a GPS miatt jöttünk, mert igazából a tengerparti sátrazási helyet keresgéltük, amikor ráakadtunk egy térképen jól kinéző öbölre. De ezt csak a hegyen keresztül lehetett megközelíteni, szóval feljöttünk. Aztán végül kiderült, hogy oda lemászni inkább gyalog lehet, vagy max lassan a telerakott picajokkal a hátunkon. Hát ebben biztosak voltunk, hogy ezt nem akarjuk holnap reggel visszafelé is megtenni, szóval a hegyen maradtunk éjszakára. Nehezítette a jó sátorhely megtalálását ezen a környéken, hogy elég durva terepen voltunk, és nagyon fújt idefent is a szél. Végül egy szép, nagy mészkőhasáb mögött elbújtunk, és ott fűztük meg a vacsoránkat, és állítottunk estére sátrat. Aznap este egy pöttem róka volt a látogatónk, de nem maradt sokáig, nem akartuk, hogy túl közel jöjjön. Este mindig megnéztük a másnapi útvonalat, hogy merre induljunk, aztán jöhetett a jól megérdemelt szunyálás.